akkor kezdjük is el. Kedves testvérek, szeretettel köszöntök mindenkit ezen a mai alkalmon. Az egyszerű, rendes tanérzáró istentiszteletünk van most. De úgy tudjuk, hogy Gál Szabolcs testvérünk tudása révén, hogy 220 széket helyeztünk ki, úgyhogy elég valószínű, hogy a templomunkban nem fértünk volna most így el. És az énekkar is, ahogy ide fölállt, látjuk, hogy pár szék van csupán, amelyik szabadon van. Ezért is lett ez a döntés, és ennek keretében szeretném nagyon-nagyon nagy szeretettel köszönteni egyébként gyülekezetünknek a tagját, Lehel Lászlót, aki a Magyar Ökumenikus Segélyszervezetnek a vezetője, és ennek az iskolának illetve ennek a ez a szervezet a fenntartója ennek az iskolának. Laci, de drága testvérem, állj fel egy kicsikét, látjuk gyönyörű szép őszhajadat. Isten áldjon téged, köszönjük szépen, hogy ide beengedtetek bennünket, és valóban körülbelül egy évvel ezelőtt történt az a megkeresés, hogy László megkérdezett engem, hogy nem lennék-e itt ebben az iskolában iskolalelkész. És szépen lépésekről lépésekre
szeptembertől kezdve kezdem be gyakorolni azt, hogy mik is itt a lehetőségek és a szabályok, és nagyon örülök annak, hogy látok itt iskolában is drága testvéreket, akiket korábban hittanra is tanítottam, és vannak itt, ha jól tudom, pedagógusok is, de hát ők majd kicsit később jönnek. Szóval, kedves testvérek, azért azt hadd mondjam el, hogy az énekek azért vannak kivetítve, hogy énekeljük őket. Szeretnénk hallani a ti hangotokat. Tudom, hogy nagyon erős a hangosítás, és tudom, hogy nagyon jól fölkészültek a srácok, és Isten dicsőségére zenélnek, de hogyha nem éneklünk velük, akkor ők szerepelnek. És ők nem szerepelni akarnak, hanem szolgálni az Istennek. Úgyhogy akkor szolgálnak leginkább, hogyha az a sodrás, az az öröm, az a boldogság, ami a Zsuzsi arcán is látszódik, tessék, mondom, szóval a Zsuzsi arcán is látszik, és az egész énekkar arcán látszódik, az átragadjon rátok is. És örüljünk, és valóban dicsőítsük együtt az Urunkat, és ezt ugyanúgy megtennénk a templomunkban, és tudjátok nagyon jól, így a tanévzáró Isten tiszteleten, de olyan nagyon-nagyon jó lenne, hogyha ez most így együtt megtörtént. Azért is van ez a kivetítés volt. És ezzel együtt pedig úgy tudom, legalábbis pénteken még úgy volt, hogy az igazgató úr, Frész Attila itt van közöttünk. Nem tudom, hogy igazgató úr itt vagy-e. Nincsen. Megígérte, hogy meg fog érkezni. Még nem láttátok őt. Szabolcs, még nem. Jó, ha megérkezik, akkor majd köszönteni fogom, mert nagyon szeretne itt lenni. Azt tudom, elmondta nekem. Kezdjük Isten tiszteletünket az Atyának, Fiúnak, Szentléleknek nevében. Ámen. Amen.
Azonnal elragadtatta a lélekben, és íme egy trón állt a mennyben, és a trónon ült valaki. Aki ott ült, úgy ragyogott, mint a jáspis és a karneol, és a trón körül szivárvány ragyogott, mint a smaragd. A trón körül láttam 24 trónt, és a trónokon 24 tényt, amint ott ülnek, fehér ruhába öltözve, és a fejükön aranykorona. A trónból villámok törtek elő, hangok és mennydörgések. A trón előtt pedig 7 lámpás égett, lobogó lángban, az Isten 7 lelke. A trón előtt, mintha üvegtenger lett volna, kristályhoz hasonló. A trónnál középen és a trón körül 4 élőlény, elől és hátul szemekkel tele. A 4 élőlény mindegyikének 6 szárnya volt, körös körül belül tele voltak szemekkel, és szünet nélkül éjjel és nappal ezt mondták. Szent, szent, szent az Úr, a mindenható Isten, aki volt és aki van, és aki eljövendő. És amikor csak dicsőséget, tisztességet és hálát adnak az élőlények a trónon ülőnek, aki örökkön örökké él, leborul a 24 vér a trón ülő előtt, és imádja az örökkön örökké élőt. Koronájukat is leteszik a trón elé, és ezt mondják. Méltó vagy, Urunk és Istenünk, hogy tiéd legyen a dicsőség, a tisztesség és a hatalom, mert te teremtettél mindent, és minden a te akaratodból lett, és teremtett. Oh
Áldom az Urat mindenkor, állandóan őt dicséri szám. Az Úrral dicsekszik lelkem, hallják ezt az alázatosak és örülnek. Hirdessétek velem az Úr nagyságát, magasztaljuk együtt az ő nevét. Az Úrhoz folyamodtam, és ő meghallgatott. Megmentett mindattól, amitől rettegtem. Örömre derül neki, rátekintenek, nem pirul az arcuk. Kiáltott a nyomorult, az Úr meghallgatta, és minden bajából kiszabadította. Az Úr angyala őrt áll az istenfélők mellett, és megmenti őket. Érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki hozzá menekül. Féljétek az Urat, ti szentjei, mert nem szűkölködnek az istenfélők. Imádkozzunk! Drága mennyi édesatyánk, tanévzáró istentiszteleten vagyunk most itt a BIT-ben, és köszönjük neked, ahogy visszatekintünk erre az elmúlt tanévre, mindazt a sok kegyelmet és szeretetet, amellyel támogattál bennünket. Itt lehetünk, és az annak a jele, hogy te neked szolgálhattunk, téged egyre jobban megismerhettünk, és ezáltal egymáshoz is közelebb kerülhettünk. Ha, Urunk, nem így volna, akkor munkálkodj bennünk a te erőddel, a te fényeddel, a te szereteteddel. Bonts meg közöttünk minden falat, amelyet húztunk, nem tudom én, félelemből, vagy valami más elgondolásból. Mert te, Urunk, olyan vagy, aki emberré lettél közöttünk. A mennyből jöttél hozzánk, és egészen megtapasztaltad, mit jelent az embernek lenni. Ahogyan te munkálkodsz, Urunk, az mindig határátlépés. Az mindig a komfortzóna elhagyása. De Urunk, meg kell látnunk azt is, hogy nem történik csoda anélkül, hogyha mi ezt nem ismerjük föl. És ez a te szereteted az, amely vonz bennünket. Amely vonz bennünket. Most is azért vagyunk itt. Nem egyszerűen kíváncsiak vagyunk erre a gyönyörű szép új iskolára. Nem egyszerűen azért, mert tanévzáró Isten tiszteletre jöttünk, hanem azért, mert te vonzol bennünket. Jó ezt tudatosítani magunkban. És ahogyan lezáródik ez a tanév, úgy kezdődik egy új, egy 2,5 hónapos szünet a diákok és a pedagógusok számára. Urunk, add, hogy ez veled való töltekezés is legyen. Ne csak egy nagy lazulás, ne csak egy olyan valami, ami aztán elmúlik, eltűnik, és aztán azt mondjuk, hopp, egy fél évvel idősebbet lettünk, hanem megtapasztalhassuk a te gondoskodó szeretetedet, megtapasztalhassuk a te megváltó szeretetedet, és megtapasztalhassuk a te megszentelő szeretetedet. Drága mennyi édesatyánk, áldj meg minket most, ezen a napon, amikor hagyjuk, hogy lezáruljon az, ami mögöttünk van, és fölkészülhessünk arra, amit te kínálsz nekünk, ami vár bennünket ezen a nyáron. Így áldj meg, drága Istenünk, bennünket. Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg minket. Amen. Szívem megérteni,
Megszabadítja Isten népét, az oroszlánok szűköltőnek dicséreznek, de az ő keresztül bűnség megél. Hiszem és látsz, hogy jó az Úr kegyelme, az örökkévalókon megmarad örökké. Hiszem és látsz, hogy jó az Úr kiáltva, csak közel van ő hozzád válaszol. Csak közel van ő hozzád válaszol. Szeretettel köszöntelek benneteket, imárom most már egy harmadik alkalommal, és a mai alkalmon azt a sorozatot, amely elkezdődött ebben a tanévben, azt most befejeznék azokkal, amiket mindjárt el is mondanék, de először kérdezném, hogy Ádi itt van-e, Nagy Ádi? Nincsen? Nem baj. Nem ő rá van fölépítve a prédikáció, nem történt semmi baj, hanem csak azt, hogy ő kezelné a laptopot, a kivetítőt. Szóval, kedves testvérek, mint tudjátok, ez az ének nem azért van itt kint, mert hogy nagyon szeretjük énekelni, és csak úgy van így, meg 3 versszakával, hanem azért, mert valóban így, itt átmegyek, ez az a sor, amiért ezt választottam. Hiszen nagyon jól tudjátok azt, hogy a 34. Zsoltár 9. verse tulajdonképpen, és az egész 34. Zsoltár, amit most énekeltünk. Abban vannak benne, igen, az oroszlánok és a szűkölködés és mindenféle ilyesmi. Úgyhogy egy kicsit talán mosolyog is az ember, amikor ezt az éneket énekli, de hát ez maga a 34. Zsoltár. És a 9. verse az, hogy érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr. És egy kicsikét megvizsgáltam ezt az eredetit, a Hébert, és az derült ki, hogy nem egyszerűen arról van szó, hogy érezd és lásd, hanem az van odaírva, hogy ízleld és lásd. És hogyha nagyon figyeltetek, akkor Rachel és Zsuzsi így énekelték, hogy ízleld és lásd. Úgyhogy majd ki is fogjuk javítani, hogy mindenhol így legyen, mert ez már a mi énekünk lett. Miért? Egész egyszerűen azért, kedves testvérek, mert minden egyes alkalommal, és ezt elmondtam mindig az ilyen tanév, illetve az ifis családos istentiszteleteken, a 34. Zsoltár érdekes és különleges módon mindig megjelent az evangélikus útmutatóban, éppen pont akkor, amikor a gyülekezetünk életében valamilyen fordulópont volt. Például 1996-ban, amikor a gyülekezet első lelkésze ide került, Budaörsre és környékére. Aztán, amikor 2000-ben a református testvérektől elváltunk, és lett egy házunk, gyülekezeti házunk. És az a Szabadságút 57, ahol a gyülekezeti hétközi alkalmak vannak, ahol az ifizárót is most megtartottuk. És aztán, amikor 3 évvel később templomot kezdtünk el építeni, és befejeződött a templomépítés, ugyanúgy ott volt, hogy ízleljétek meg, érezzétek meg, és lássátok meg, hogy jó az Úr, és aztán ez annyira belém ivódott ez az ige, hogy egész egyszerűen a pecsétünkre is így körbe odaírtuk, hogy ízleld és érezd, lásd, hogy jó az Úr, mert ez valami csodálatos dolog. És aztán még később, amikor jött a haragszentelésünk a templomtoronyban, és aztán amikor 10 éves, meg amikor 20 éves lett a gyülekezetünk, jövőre 30 éves lesz. És oda életkort kezdünk itt átélni. Szóval
őrület, micsoda hasítás ez, és előkerült, és azt gondolom, hogy amikor előveszem az útmutatót nagy izgalommal, akkor szinte már úgy vagyok vele, hogy jaj, ha előkerül ez az ige, hogy ízleld és láss, hogy jó az Úr, akkor miféle fordulópont következik a gyülekezet életében, és ez nagyon csodálatos. Pontosan ebből a gondolatból kifolyólag vettük elő azt, hogy akkor az ízeket vesszük a Bibliában. Hát ez adja magát, nem ízleld és lásd meg, hogy jó az Úr. Az egyik professzoromtól, aki engem már nem tanított, csak hallottam ilyen előadását, kis Hafó, Hafenser Károly azt mondta, hogy az úrvacsorában is ezt érezni lehet. Ízlel. Ott minden jelen van. A szaglás, a tapintás, az érzés, az ízlelés, minden. Ott van a látás, a hallás, Isten igéje hallatszik, látjuk a szent jegyeket, magunkhoz veszünk. Erről volt szó a húsvét utáni vasárnapunkon. És most pedig, ahogyan elkezdtük az egész sorozatunkat a tanév nyitó istentiszteleten, ott a nagy meghívás volt, a nagy vacsora példázata. Jöjjetek, mert már minden készen van. És megéreztük azt, hogy Isten meghív bennünket a vele való találkozásra. Isten beszélni akar hozzánk. Isten nem egy szomorban van jelen. Isten nem egy ilyen valaki, akit ki lehetne zárni az életünkből, mert valamit készülünk eltenni, és akkor valamit teszünk, és akkor jaj, Istenem, most légy szíves, fordulj el. Isten körbevesz bennünket, mindenhol ott van. Megtapasztalhatjuk, és az a csodálatos, amikor az ember ezt már nem korlátozásként éli meg, hanem egy nagy hallelujával, egy nagy dicsőítéssel, hogy Uram, köszönöm, hogy itt vagy. És nem akarok elrejtőzködni elő. Emlékeztek még, elég sokszor gondolok erre, hogy amikor József Attila ezt írja az egyik versében, Istenem, hogy dolgaim elől rejtegetlek. Istenem, én nagyon szeretlek. És ez a kettő valahogy olyan távol van egymástól, hogy szeretné az Istent, és dolgaink elől rejtegetni. Hogy lehet ezt? Meg kell ismerni az Urat, hogy ne rejtegessük a dolgaink elől őt, hanem szabadítson föl arra bennünket, hogy örömmel és szeretettel éljük meg mindazt, amit az Isten adni akar nekünk. És pontosan erről lesz szó, ahogyan vagy erről volt szó az egész tanévben, az édes ízt vettük, emlékeztek, aztán a keserűt, aztán a savanyút, és most pedig a sós íz. Hát, vajon melyik az az ige, amelyiket én most elővehetek, hogy ezt felolvassam itt közöttetek? Természetesen Jézus szavát, amikor egész egyszerűen ezt mondja, Máté evangéliumában, az 5. fejezetben, a 13. versben ezt mondja Jézus. Ti vagytok a föld sója. Ha pedig a só megízetlenül, mivel lehetne ízét visszaadni? Semmire sem való már, csak arra, hogy kidobják és eltapossák az emberek. Csodálatos ez a szó, hogy Jézus azt mondja a tanítványoknak, azt mondja azoknak, akik köré gyűltek, erre a kis nüansznyi dologra fölfigyelhetünk mindannyian, amikor Jézus elkezdi a hegyi beszédet, akkor még csak a tanítványainak kezdi mondani. És gyűlnek oda az emberek, egyre többen vannak. És aztán elkezdik hallgatni, egyre közelebb mennek, és Jézus már ezt tulajdonképpen nekik is mondja, hogy ti vagytok a föld sója. És tudjuk nagyon jól, erről szeretnék most néhány szót szólni, hogy ez a só, ez milyen nagyon-nagyon fontos mindannyiunk életében. Abban az időben, ott Izraelben a sót azt a vízből párolták le. Egy kicsike kis mélyedést csináltak a homokos tengerparton, oda belemertek vizet, és aztán egy nap elpárologtatta a vizet, és ott maradt a só, a tengervíznek a sója, ott maradt benne. És azt vették észre, hogy minél mélyebb ez a gödör, annak az alján ott van szinte a legtisztább só, és aztán a szélén, ahogy ezt a gödröt így nézték, a szélén már ott van az a só, ami már egy kicsikét szennyezett. Amiben mindenféle szennyezések vannak, kisebb-nagyobb kavicsok, meg valami ilyesmik is vannak. És amikor Jézus ezt mondja, hogy ti vagytok a föld sója, akkor nagyon is egyértelműen arról beszél mindannyiunk számára, hogy ti vagytok azok, drága testvérek, akik hallgatok engem, akik új életre vagytok elhívva, akik már nem ebben a világban úgy küzdenek, hogy aztán jaj, mi segít meg nekünk, és talán elmegyünk egy terápiára, megragadjuk ennek a lehetőségét, talán
talán egy nagy kirándulás, vagy végre egy nagy szabadság, ami segítene rajtunk, hogy jó messzire elutazhassunk, és akkor kipihenjük magunkat, és hogy hány emberrel találkoztam, akik pontosan ugyanígy a nyár elején azt mondták, hogy végre elmegyünk, és az egész család elmegy. De mivel Isten kizárták az életükből, és nélküle mentek el szabadságra, azt láttam, hogy ugyanolyan karikás szemmel, csak éppen lebarnulva jöttek haza a szabadságról. És nem tudták letenni a bűneiket, nem tudták letenni a terheiket, hanem csak elmentek, élték az életüket lazákkal, biztos nagyon-nagyon jól érezték magukat, és rengeteg fényképet mutogattak nekem erről, és nagyon jó volt, és tényleg nagyon klassz volt. De egyszerűen a fáradtság az nem múlt el, mert tovább vitték a terheiket. És Jézus pontosan ezért mondja, ti vagytok a földsúlya, ti vagytok azok, akik most innen majd elmentek, vége van a tanévzárásnak, az iskolátokban is majd ez megtörténik. Az igazgatótól hallottam azt, hogy a technikumban egy héttel korábban fejeződik be az iskola, tegnap előtt volt a tanévzáró alkalom, és ott lehettünk kint, azon az udvaron, majd körbejártok és megnézitek az egészet, amikor a szeretett vendégség van, nagyon klassz ez az iskola, és akkor látni fogjátok, hogy mennyi ilyen izgalmas tér van benne, és milyen körülmények között lehet tanulni ebben az iskolában. De ez most a reklámhelye volt, elnézést. Az ige hirdetés termék megjelenítést tartalmaz. Így van. Na, de nem ezért vagyunk itt, hanem azért, hogy Isten igét hallgassuk. És valóban, amikor ezt mondja, azok az emberek, ti vagytok a földsúlya, azok az emberek, akik hallották az én igémet, akik hallották az én beszédemet, akik hallották azt, hogy van örök élet, hogy van bűnbocsánat, hogy van a kereszt aljába le lehet tenni a bűneinket, van, ahol meg lehet szabadulni ezektől a dolgoktól, és van új élet, és van örök élet, amelyre Jézus Krisztus maga hív el bennünket, és úgy, ahogyan az Isten igéje ezt az egész Ószövetségben megígérte, és ez megvalósult Jézus Krisztusban, hogy Isten fia emberré lett, és ahogyan ez megtörtént, és Jézus minden csodája megtörtént, és különösen Máté evangéliuma, ami arról szólt, hogy minden, amit Jézus cselekedett, az valamilyen módon Isten igének a beteljesülése. Tehát nem egyszerűen csak talált egy szamarat, és aztán ráült, és bejött, és jaj, de jó, hanem ez meg van írva. Minden meg van írva. Tehát Jézus Krisztus az, aki eljött hozzánk, és eljött értünk azért, hogy bennünket új életre hívjon, és az, aki meghallotta ezt a hívást, az, akinek a szívében ott van, az tudatosítja ezt a dolgot Jézus Krisztus ő benne, hogy ti vagytok a földsúlya. Mert tudjuk nagyon jó, hogy Jézus testben már nincs itt közöttünk. Mennybe menetel ünnepén ünnepeltük ezt meg, éltük ezt át, hogy ő már testben nincs itt, de a Szent Lelke által, amit 10 nappal később, pünköstkor, az elmúlt héten ünnepeltük ezt. Pünköskor kiárasztotta az ő szent lelkét azért, hogy mindenhol jelen legyen, ahol segítségül hívják az Úr nevét. Azok az emberek üdvözülnek, azoknak az embereknek ott van a szívükben, és ott van, és azok higgyétek el, és ezért van most a mai alkalom, hogy higgyétek el magatokról, hogy igenis, Isten gyermekei vagytok, és Isten gyermekeiként vagytok jelen azon a munkahelyen, azon a sportkörben, amikor elmentek, kedden este ugye jár a gyülekezetünk focizni, meg ilyesmi. Én persze nem, mert elszakadt olyan 15 évvel ezelőtt a szalag a vádlimban, és azóta nem tudok focizni, csak tévében nézni, és ezek, de hogy együtt vagytok, és mindenhol az Istennek az igéje által, az ő szent lelke által ti a föld sója vagytok. A föld sója. Egyszer olvastam egy történetet. Egy egyszerű esztergályos bácsi fémmel foglalkozik. Kaptak szünetet. Ez egy újdonság volt. Ebéd időben kiengedték őket az udvarra, és kaptak szünetet, hogy mindenki csinálsa, azt akar. Cigarettáztak az emberek, uzsonnát fogyasztottak el, stb. És hát férfi körben volt ez, munkahelyen, és elkezdtek beszélgetni. Miről kezdtek beszélgetni? A nőkről kezdtek el beszélgetni. És elkezdtek beszélgetni arról, hogy milyen a jó nő, meg hogy mit tudom én, meg ezekhez hasonló. És volt ez a bácsi, aki az Úr Jézus gyermeke volt, és egyre kényelmetlenebbül érezte magát. És egyszer csak megszólalt, hogy figyeljetek, ti most az én édesanyámról, és az én feleségemről, és az én kislányomról beszélgetek. A ti feleségetekről, a ti édesanyátokról, és a ti gyermekeitökről beszélgettek. Ezt tudjátok?
Nem mondott sokat, mert szűkszavú volt. Aztán egy kicsit csönd lett, már nem beszélgettek ilyen hangosan arról, hogy milyenek a nők, vagy milyenek nem, vagy mi velük a probléma. Persze, ha a nők ott lettek volna, akkor valószínűleg ezek a férfiak befogják a szájukat. Úgyhogy én erről a dologról most többet nem ismerek beszélni a feleségem. Mindegy, na, szóval értitek? Aztán volt egy kis kuncogás mindig, amikor erről volt szó. Persze direkt a szünetben a nőkről kezdtek el beszélni. Az emberünk ott volt, végig ott volt. De egyik este egyszer csak csöngettek ennek az embernek a lakásánál, kinyitja az ajtót, és látja, hogy az egyik munkatársa. Ott van a feleségével. Te ide figyelj! Te arról beszéltél, hogy a házasság szentség. Hogy az Isten ajándéka a gyermek. Hogy Isten ajándéka a te feleséged. Hogy erről egy kicsit többet tudnál beszélni, mert közöttünk nagyon nagy a feszültség most a feleségemmel, és amikor én ezt elmondtam neki, akkor ő vágyott arra, hogy milyen emberrel beszéljen, aki szereti és tiszteli a feleségét. Eljöttünk hozzá, hogy esetleg mikor tudnál beszélgetni velük. Most. Gyertek be a nappaliba. És leültek és beszélgettek. És kialakult egy kis bibliaóra. Aztán ez a bibliaóra egészen nagy lett. És munkaidő után hetente egyszer mentek ehhez az emberhez, és hallgatták, hogy mi a véleménye a házasságról, vagy mi a véleménye a családról, mi a véleménye a politikáról, mi a véleménye bármiről ebben a világban. És kinyitották a Bibliát, és elkezdték olvasni. Mert ez az ember a föld sója volt. Értitek? Ez az ember a föld sója volt. Egyszerű, esztergályos ember, de mivel ismerte az Úr Jézus Krisztus, ismerte a Bibliát, ezért tudta, hogy őt más életre hívta el. Milyen poénos lett volna? Talán a népszerűségét is növelte volna az a gyárban, a kollektívában, hogyha ő elmondja, hogy igen, a feleségem, és akkor így ugyanúgy. De nem. Hanem ő az egészet máshogy látta. Mert az egész életét, a saját életét Istennek a fényébe helyezte bele. Isten jelenlétébe. Egész más volt ezért neki a feszültség az életében. Egész más volt éppen ezért a küzdelem az életében. Nem ellene harcolt, hanem érte harcolt. Egész máshogy fogta föl az életének a nehéz és sötét oldalát és pillanatait, és egészen más eszközökkel küzdötte meg a saját harcait. És ezt érezték meg a munkatársai. Van egy történet a Bibliában. Sok történet van a Bibliában, de az, amit most el szeretnék mondani, ez egy hajótörésről szól. Egy egyszerű hajótörésről szól. Abcsa 27. Egy hajótörés. Pál apostol már 2 éve raboskodik Cezáreában, és mivel a császárhoz fellebbezett, mert ő egy római állampolgár, és akkor megilleti őt a római jog, az azt jelenti, hogy nem csak így elintézi egy helyi kis bíróság, hanem neki a császár elé kell állni, és ott kell ítéletet hirdetni az ő ügyében, ami nem volt más, mint az, hogy a vezetők bevádolták, hogy ő hamis tanokat hirdet, és ezért elítélik. És a helyi erők, természetesen római erők féltek a zsidó vezetőségtől, mert bármikor bevádolhatják őket a császárnál, hogy nem elég jól képviselik itt Rómát közöttetek. Pilátus is ezért félt. Akkor gyorsan el kell utalni őt, Pál apostol, menjen Rómába, legalább megszabadulunk ettől a problémát. Cezáreában hajóra száll, elindulnak. Végig hajóznak, most nem, most magam felé mutatom, de most felétek mutatom. Megvan? Ez a mandolin, ez itt Ciprus, oké? Okay? Ez itt a Közel-Kelet, amiért majd imádkozni fogunk, mert balhé is egy település. Azért eléggé. Közel-Kelet, Izrael. És aztán itt elindulnak Cezáreából, mennek. A part mentén, mert abban az időben még nem álltak készen a hajók arra, nem olyan volt a technika, hogy egyszerűen keresztül szeljék a földközi tengert, hanem megálltak ott, és azért nagyon közel a parthoz mentek. Elérkeztek egy olyan helyre, ahol hajót kellett cserélni. Pál apostol láncokban volt ott.
Egy egész katonaság, egy századossal az élén kísérte őt. Átszálltak egy olyan hajóra, ami éppen Rómába ment, búzát és egyéb más élelmiszert vitt oda, hogy táplálja a római népet, és el akartak indulni. Pál apostol figyelmezteti őket, és azt mondja, hogy ne induljatok el. Most következik az késő ősz és téli időszak. Nagyon viharos a tenger. Ugyan már Pál, ki vagy te? Egyébként Pál sátor és ponyvakészítő volt, és nagyon sokat utazott, úgyhogy igazán tudhatta, hogy milyen szelek uralkodnak a földközi tenger északi részén és a görög szigetek között. Mondta is a nevét. Eurakviló. Kikérdezem. Szeretetlenésük. Eurakviló. És aztán nem, tovább kell indulni. Miért? Miért kell tovább menni? Ott van Pál apostol, kísérője Lukács, aki leírja az apostolok cselekedeteit, ott van a százados, egy csomó katona, emberek, akik húzzák az evezőt, emberek, akik a hajóhoz tartoznak, és a kereskedő, akinek a búzája ott van a hajón. Nem, ezt a búzát el kell vinni Rómába, még mielőtt rossz idő lesz. Értitek, hogy van valaki, aki ért a dolgokhoz. De hülyének tekintik, mert valószínűleg egy köztörvényes bűnöző, vagy ilyen agylövéses, mert hívő ember, ami Krisztust hirdet, nem is tudjuk, hogy kicsoda. Beszél itt ez össze-vissza, de nekünk a pénzre szükségünk van. Elindulunk. Majd mindenki a maga Istenéhez imádkozik legfeljebb. Értitek, hogy hol csúsznak el a dolgok azonnal? Aztán elindulnak. Igen, ám csak, hogy tényleg kitör ez a hatalmas nagy vihar. Tényleg. És egyre jobban besodorja őket a földközi tenger belseje felé. Fogalmuk sincsen, hogy hol van. Lukács, aki egy tökéletes leírást ad erről a hajóútról, azt mondja, 2 hete nem láttuk már az eget. Olyan vihar van. Nem látjuk a csillagokat, nem tudunk tájékozódni. És egyre nagyobbak a hullámok, és kidobálnak mindent. A búzát kidobálják. Aztán a vasmacskát kidobálják, aztán kidobálják azokat a dolgokat, amik miatt azt gondolják, hogy túl nehéz a hajó, mert már kezdik megmenteni a saját életüket. És egyszer csak előáll Pál apostol, és azt mondja, 276-an vannak ezen a hajón, meg fogunk menekülni. Nem, hát ez ilyen nincsen. Értitek? Miközben, mert Isten igéje mindig akkor jelenik meg az emberek között, amikor hihetetlen indulatok, iszonyatos feszültségek vannak az embernek az életében, és egyszer csak megszólal csendesen az Isten igéje, de amikor a szívedben már indulatok vannak, akkor hol figyelsz te már az Istennek az igéjére? És Pál apostol megszólal, hogy éjszaka beszélt hozzám az Úr angyala, akit én szolgálok. Senki sem fog elveszni. Értitek? Először 2 héttel korábban azt mondja, hogy ne induljuk útnak, de ha már elindultunk, akkor ez a helyzet. Ki figyel ekkor? Fogy az élelem. Kidobálták. Azt se tudják, hol vannak. Micsoda feszültség van ott. Felnőtt, férfi, erős, matróz emberek vannak ott. Ki figyel ilyenkor a lelki dolgokra? Ki az, aki azt mondja, hogy figyeljünk arra az emberre, aki egy angyallal találkozott? Miről van egyáltalán szó? És akkor egyszer csak valóban észreveszik Pál, hogy kezdenek a hajó tulajdonosai beszállni a csónakba. És kezdik leereszteni a csónakokat. És erre Pál odafordul a századoshoz, aki őt fogva tartja. Figyelj, ne engedd el őket, mert ők értenek ehhez a hajóhoz. Ha őket elengeded, és a csónakokba szállnak, és azt hiszik, hogy megmenekülnek, akkor mindannyian meg fogunk halni. Milyen feszültségben van itt ez a százados, aki hirtelen főnökké lép elő? Értitek ezt a szituációt? Micsoda feszültségek, micsoda érdekek, micsoda indulatok vannak itt? És ezt idézi elő bennünk az Isten igéje, hogy dönteni kell. Vagy erre megyünk, vagy arra. Vagy hiszünk az Isten igének, és kitesszük magunkat arra, hogy mentsen meg, és szabadítson meg bennünket, és úgy tesszük, ahogyan ő irányít bennünket, vagy pedig a magunk útját járjuk.
Dönteni kell. És a százados dönt. Kivonja a kardját, és nem engedi el azokat az embereket, akik a hajóért felelősek. És egyszer csak megfeneklik a hajó végét elkezdi cibálni, a nagy hullám, mert még mindig tart a vihar, és egyszer csak kitisztul az ég, és kiderül, hogy Málta szigetén vannak, és kiderül az is, hogy Málta egyik leggazdagabb embere, annak a gyermeki beteg, Pál apostol meggyógyítja. És az a probléma, hogy akkor a tél beállta előtt, valamelyik görög kikötőben, hogy fogjuk mi a katonáinkat, a hajó tulajdonosát, és az összes staffot, aki ott van benne, élelemmel ellátni, egyszer csak Málta szigetén az Isten mindent megtesz. Mert a sziget annyira boldogan fogadja ezeket a katonákat, és ezeket az idegeneket, a hajósokat, hogy addig, ameddig el nem múlik a rossz idő, a tomboló vihar a tengeren, azaz még 3 hónapig ellátja őket. Isten gondoskodik. Ha a dolgok úgy történnek, ahogyan az Isten gondoskodni szeretne, és te ezt megérted, és a te életeddel részt veszel Isten gondoskodásában, akkor a nehéz körülmények között is meg fog téged tartani. Nem kell eladnod a lelkedet. Nem kell letenned mindent, ami olyan dolog a te életedben, amivel föladod az Isten szeretetét és Isten ismeretét a te életedben, hanem Isten gondoskodik. Az utóbbi időben az életem egyik legnagyobb igéje volt ez, amikor Isten Ábrahámnak 1 Mózes 22-ben ezt mondja. Isten gondoskodik. Ugye? Ábrahám éppen viszi fiát a Mória hegyére, hogy feláldozza. És Izsák meg is kérdezi. Itt a tűz, itt a kés, itt a rőzse, de hol van az áldozatra való bárány? Isten majd gondoskodik. És úgy is lehet érteni, ahogyan le is van írva, Isten majd gondoskodik áldozatra való bárányra. Ez az életem utolsó 10 évében meghatározó. Isten gondoskodik, hogy rábízzam magam, hogy ő vezet, hogy nekem jó lesz. De ehhez az is tartozik, hogy megelégedett szívet is ad. Ahogyan Pál apostol is írja, mindenbe be vagyok avatva. Szűkölködésbe és bővölködésbe is. Mindenbe be vagyok avatva. A Szentlélek engem így vezet, írja Pál apostol. Ad. És ehhez tartozik a megelégedett szív is. Hát ez a bérvágy, ami a szívünkben van, ez az állandó kontrollmánia, ami a szívünkben van, hát nem ez keseríti meg a mi életünket. Hát nem erről van szó. De Isten békességet ad. Miért? Mert az ő gyermeke, Pál, és a társa Lukács, aki ott volt és írt mindent, és írta a hajónaplót is tulajdonképpen, orvos volt, természettudományos ember, és ilyen szempontból írt le egy olyan jegyzetét a hajóutazásnak, ami az ókorban addig még nem is létezett. A Bibliában van egy ilyen beszámoló. És ez az ember, ők ketten, só és világosság volt egy olyan helyen, ahol kitört a pánik volna, ahol a pénz határozott meg mindent, ahol az érdekek határoztak meg mindent, ahol őrület volt, ahol tombolt körülöttük a hatalmas nagy vihar, és Pál apostol só és világosság volt. Nos, ezek után hadd kérdezzem meg, hogy abban a kis családban, amit Isten ajándékozott neked, és körülötted vannak most is, vagy az a munkahely, ahol te bejársz a dolgozóba, mi annak idején így hívtuk mindig, a dolgozóba. Anyu megy a dolgozóba. A dolgozóba, ahova te jársz, ahol a nőkről beszélnek, a férfiak. Ott te hogy tudnál só és világosság lenni? Mert Jézus azt mondja, hogy ti vagytok a föld sója. A só annyira értékes, hogy a római katonák abban az időben, amikor Jézus volt,
itt közöttünk testben, akkor sóban kapták meg a zsoldjuk egy részét. Ennyire értékes volt. És gondoljatok arra a tragédiára, ami most Erdélyben van. Parajdon. A sóbányában. És kiderült, most egy kicsikét utána olvastam, hogy hihetetlen, 3 brutális emberi mulasztás volt az, hogy ez a tragédia megtörténhetett. Ha minden úgy van, ahogyan lennie kellene, ugye, Ruzsa Sándor ezt megmondta, ha minden úgy van, hogy is van. Ezt fel is írtuk a szerbek elleni mérkőzést. Hogy van ez? Ha minden úgy van, ahogy lennie kell, akkor minden úgy lesz, ahogy lennie. Hogy van ez? Lönni. Lönni, persze, jó, oké. Mindenki teszi, amit tenni kell, akkor minden. Köszönjük, Marci. Így van. Oké. Ruzsa Sándort hallottuk. Szóval, igen, akkor tényleg. És 3 iszonyatos emberi mulasztás volt az, hogy a patak, a Korondi patak, az betört a sóbányába. És hatalmas, gyönyörű, amit évszázadok alakítottak ki, vagy évezredek alakítottak ki, hatalmas nagy só bálványok, vagy hogy mondjam ezeket a dolgokat, oszlopok esnek le a plafonról. És nem tudják, hogy tudják majd kinyitni, hogyha minden elmegy ezt a sóbányát. Nem tudják még fölmérni azt sem, hogy mekkora lesz, hogy egyáltalán milyen módon tudják ezt kinyitni. Mi voltunk ott annak idején egy gyülekezeti kirándulásban, már nagyon régen, és láttuk ezt. És mindez elpusztul. Emberi mulasztás volt. Szóval, kedves testvérem, sóról van szó. Te vagy a föld sója. Isten oda helyezett, nem véletlenül. Nehézben vagy? Feszültség van az életedben, talán a házasságodban? Sónak rakott oda az Isten. Nem csak úgy, nem véletlenül. Ezt tudnod kell, hogy nem csak véletlenül vagy ott, ahol vagy, hanem Isten akaratából. Ezért vedd föl a fonalat, és tudd meg, hogy mit kell csinálni. Mert drága testvérem, ez az Istentől van. És ezt végig kell nekünk gondolni most. Ha Jézus ezt mondja, ti vagytok a föld sója. Miért? Mert mi történik a sóval? Mi lesz akkor, hogyha a só megízetlenül? Hát maga a só soha nem ízetlenül meg. A sóból csak egy picike is elég. Most, ahogy hoztátok ide a csirkéket, ugye a csirkecombokat, azokat hirdettük már az evangélikus szószékről, Budaörsön, csirkecomb! Milyen teljes mértékű odavaló szavak ezek, ott várnak bennünket. 11:04 van. Már csak 1,5 óráig tart az ige hirdetés, mert szeretetlenség. Szóval, kedves testvérek, egy picike kis só, és hatalmasan leve az egésznek. Lehet, hogy egyedül vagy azon a helyen, ahol vagy, a dolgozóban, vagy valami. De egy pici is elég, pont a sóból. Jézus nem véletlenül választott fel ezt, hogy megízesítse az egészet, hogy kihozza az ízét a környezetéből, hogy megismerhessék az Úr Jézus Krisztust, hogy megismerhessék, hogy van Isten, és Isten jó, és Isten szeret bennünket. De a só megízetlenül, hát ez az. Mert a kivált mélyedésnek a legalján ott volt a tiszta, értékes, nagyon értékes só. Aztán egyre inkább följebb, már az, amiben mindenféle szennyeződések vannak. Azok, amiket az ember sem tud megrágni, és csak csikorog a fogok között. Az volt az értéktelen só. Azt is beletették ide, oda, amoda, de egy idő után kidobták, mert a só kioldódott belőle. A só feloldódik. És lehet, hogy te is feloldódsz. Mert Jézus Krisztus a mi sónk. És ő feloldódott. A Golgotai kereszten teljesen átadta magát értünk. Ennyire szeretett. Te vagy a föld sója. Ti vagytok a föld sója. Ez a hivatásunk, hogy szinte feloldódjunk önfeláldozó élettel ott, ahova helyezett minket az Isten. Nincs más. Tehát nem ezt csinálja egyértelműen egy édesanyja a családjában. Nem ezt csinálják az emberek az valamit a Marvel Studiosnak is a készítői, a filmeknek, a szuperhős filmeknek a lényegét megértették. Egyre jobban a legyártott történetek az önfeláldozásról kezdtek szólni. Persze nem Krisztusról, de majdnem olyan alapokat.
mutattak be nekünk. Mert valamit megértettek, hogy önfeláldozás nélkül, azaz Krisztus utánzása nélkül, Krisztus jelenléte nélkül értelmetlen ez az élet. És csak ez változtatja meg a világot. Mert mindenki marhára önmegvalósít. De Jézus azt mondja, ti vagytok a földsója. Ha én ott vagyok közöttetek, akkor öröm és békesség lesz. Imádkozzunk. Drága Úr Jézus, én féltem magamat, hogyha egy csipetnyi só vagyok, oké, megértettem, de hogyha beleraksz engem egy nagy vájling levesbe, vagy fazék levesbe, akkor én föloldódom, és én féltem magamat. Hol vagyok akkor ebben a történetben én? Mi lesz akkor belőlem? Hát, most már megértettem, hogy szabadulást kell kérnem ettől a gondolattól. Mert minden úgy lesz akkor, ahogyan ezt az egész világot a bűn meghatározza. Te hoztál egészen újat, és te teremtettél újat ebbe a világba. Drága Úr Jézus Krisztus, így ajándékoztál meg bennünket bűneink bocsánatával, az új élettel és az örök élettel. Azok az emberek, akik féltik magukat, azok körül semmilyen változás nem lesz. Azok csak egyre jobban belustulnak, beönzőznek, és nem vár más ránk, vagy rájuk, mint a depresszió, a kétségbeesés. Azok viszont, akik odaszánják az életüket neked, Uram, azok megváltoznak. És lehet látni rajtuk, hogy te munkálkodsz általuk. Hogy új és örök életük van. Miért? Mert szabadok, mert tiéd, és téged imádnak és dicsőítenek. Így áldj bennünket is, drága Urunk. És kérjük, áld meg a számunkra ezt az egész napot. Áld meg, hogy le tudjuk zárni ténylegesen mindazt, ami mögöttünk van, tanérzáróban. És hogy a 2,5 hónap nyári szünetre úgy tudjunk elmenni, hogy veled töltekezzünk be. Mert azt mondtad, ti vagytok a földsója. Hadd ízlelgessük magunkban ezt a te szavadat. Köszönjük, hogy foglalkozol velünk. Drága Úr Jézus. Amen. Kedves testvérek, szeretném hirdetni, amíg a DC föláll ide mögém, hogy a mai ünnepnapnak a perseje az a tábori célokat szolgálja. Megint megyünk nyári táborba, és megint arra készülünk. Bonyhát tud csak befogadni minket, hála az Istennek be tud fogadni minket, hogy jó sokan leszünk, bár jó néhány család nem tud jönni, hiszen gyermekszületések vannak a családokban, ezért néhányan azért nem tudnak jönni, viszont azért arra számolunk, hogy azért 150-200-an megint azért leszünk, úgyhogy gondoljunk erre, hogy Isten ezt megajándékozza a gyülekezetünket ezzel. Lehet jelentkezni, a táboros jelentkezési lap az elkészült, Ferenc testvérünktől el lehet mondani, http://begy.hu tábor, százalék, kis 9-et, nagy Z, ilyen, mindegy, az a lényeg, hogy lehet jelentkezni. A hírlevelekben ezt mind láttátok és hallottátok, jelentkezzetek a táborba. Szeretnék a csoportbeosztásokat minél előbb elvégezni. És ezt a tábort szeretnénk, nagyon sok helyre pályáztunk, és nagyon sok helyenről kaptunk is támogatást erre, de hogy valóban a szociális támogatást is meg tudjuk adni, tehát gyermekeknek, vagy egész családoknak, vagy azoknak, akik szolgálnak ebben a táborban, hogy tudjanak ők is jönni, tehát az anyagék ne legyen akadás sehol sem.
erre szeretnénk fordítani a mostani istentiszteletünknek a persejpénzét. Istentiszteletünk után pedig lesz a szeretett vendégség, ami a BIT-nek az ebédlőjében van. Az ebédlő nyitott az udvar felé, úgyhogy élvezzétek nagyon jól ezt a lehetőséget, hogy oda ki lehet menni. Viszont egyetlen egy ajtót nyitottunk ki, ez azért lett így, hogy szűk keresztmetszet legyen, ugyanis kérném szépen, Réka lányom, hol vagy? Réka és Levi, jó? Réka és Levi, kérném szépen, hogy a sótartókat, kérlek szépen, hogy adjátok oda mindenkinek, reméljük mindenkinek jut. Ti vagytok a föld sója, tanévzáró istentisztelet 2025, Temurón rendelt sótartó, meg magyar só van benne, jódozó. Jó? Tehát a pajzsmirigyeseknek is jó lesz. Szóval, kedves testvérek, ez legyen az emléke a mai istentiszteletünknek. Ezt szeretném mondani. Van-e még valami hirdetni való? Nem, nincsen. Kedves testvérek, folytassuk akkor az istentiszteletünket egy ének eléneklésével, és utána pedig még lesz egy kicsit speciális rész. testvérek, szeretném, hogyha a gyülekezetünknek a hitoktatói kijönnének ide hozzánk. Komenzi értelem. A hitoktatóink, akik különböző iskolákban ittan tartanak.
Szóval az országos hittanversenyen az első, másodikos korosztályban országos bajnokok lettek a mi gyermekeink, amit Ildikó néninek köszönünk meg. Gyere, Zsuzsi néni, megvárom. Ők azok, akik Isten kinyújtott karjai a ti gyermekeitek felé. Hitet nem lehet tanítani, hitet nem lehet így átadni. Az ő szívükről, az ő elszánásukról és elköteleződésükről, hogy ők mindig tudják azt, ahogyan hiszik is, hogy az az óra, az egy nagyon különleges óra, amikor a gyermekek ott vannak. És hogy az a lehetőség, az a 45 perc van arra, hogy megízleljék az Isten országát és örömét. Nagyon-nagyon nagy súly van rajtatok, de tudom, hogy milyen örömmel végzitek ezt a szolgálatot. 3 főállású hitoktatónk van, és 2 óraadó, meg én. És szeretném, hogyha ezzel az igével mennétek el szabadságra, hogy ami a Korintusi levél, első Korintusi levél 16. fejezet 14. vers, minden dolgotok szeretetben. És szeretném még azt is kérni, hogy a gyülekezetünkben lévő pedagógusok is jöjjenek ide ki. Igen, még a matek tanárok is. De őnekik is szükség van áldásra. Na, de például azok is, akik itt vannak a BID-ben például, ők is gyűjjenek ide ki. Jó, nem elsőnek. De jöjjenek a gyülekezetünk pedagógusai. Így van, gyerünk, gyertek. Így van. Így is van. Gyöngyvér, gyere! Így is van. Gyertek ide. Te, Laci, állj ide mellé, te veled még terveim vannak. Jaj, de nem akarom a házasságot elválasztani. Akkor gyertek idén, jó? Gyertek idén, mert ott már annyira bekunkorodult, hogy ez csak már... Jó, gyertek idébe egy kicsikét. Szóval tudjátok azért azt, hogy a konduktor is kijöhet. Ja, jó, oké. Jó. Szóval, kedves testvérek, a pedagógus szakmát hivatás nélkül nem lehet végezni. Elhívás nélkül. Nem lehet. Szóval a társadalmi megbecsültsége is kell, hogy növekedjék. Hogy az emberek, akikre bízzuk a mi gyermekeinket, azok a tiszta szívvel tudják végezni a szolgálatokat. A bölcsitől kezdve az óvodánál, a gimnáziumban, középiskolában, mindenhol, a technikumban egyaránt. Sok erőre van szükségük, sok támogatásra és imádságra. És szeretném ezért mondani nekik azt, ami az ő igéjük lenne. Az Isten akarata az, hogy megszentelődjetek. Mert a ti szentségetek, az ráárad azokra, akik rátok vannak bízva. Ezért kívánom nektek azt, hogy Isten szeretetével tudjátok vezetni azokat a gyermekeket, akik nagyon tinédzsereként tudom nagyon jól. És őrület, amit tudnak művelni. És az a dolog, hogy lepattan róluk mindenféle információ, nem működik. Itt a BID-ben is csináltunk egy holokausztos napot, és láttuk a gyerekeken, hogy működött. Szóval, drága testvérek, könyörögjetek erőért, mert mindig erre van szükség, hogy szentek világosságában tudjátok végezni a hivatásotokat. Az az Isten akarata, hogy megszentelődjetek. Szeretném kihívni még azokat, akik valamelyik táborunkban, akár a hétköznapi, vagy hogy hívják ezt, napközis táborunkban, akár a gyülekezeti nagy táborban, na, Ildikó néni. Bocsika! Csak meggyűjték. Elkéstek, becsöngettek már.
Elhiszem, tudom. Jó van, Ildikó. Oké. Azok, akik segítőként lesznek majd jelen, az is van, hogy akik az érettségéhez ezt az 50 órát végzik, vagy valami ilyesmi, ők is nyugodtan jöjjenek ide ki, akik segítőként jelen vannak a mi táborunkban. Jó? Kérném szépen őket, akik csoportvezetők lesznek, vagy bármilyen táborban, országos táborban, evangélikus táborban, gyere. Laura, te is légy szíves. Levéréka, tessék kijönni. Hát. Igen. De most ne kelljen, így van, ne kelljen végig pásztáznom mindent, hogy tényleg itt legyen ki. Bátran gyertek ide. Jó. Köszönöm szépen. Nektek pedig azt az igét szeretném mondani, Kolossi 3.12. Öltsétek tehát magatokra, mint Isten választottai, szentek és szeretettek, könyörületes szívet, jóságot, alázatot, szelídséget és türelmet. És akkor szeretném először kihívni azokat, akik most érettségiznek, vagy felvételiznek, vagy vizsgáznak. Senki nem érettségizik a gyülekezetünkben. Na. Gyere, Bori, állj édesapád elő. Gyere, Dávid. Isten hozott benneteket. Most érettségizel? Hogy múlik az idő? Nem régén. Na. Nektek pedig azt szeretném mondani, amit Jézus mondott, hogy ahol a kincsed van, ott lesz a szíved is. Az pedig, hogy hol van a kincsünk, tudjuk nagyon jól a hegyi beszédből, arra vonatkozik, hogy mit nézünk. Mit nézünk. És ott lesz a szívünk is. És most szeretném, hogyha az összes gyermek ide kijönne, akik a gyülekezetünkben vannak. Lehet édesanyjával, és lehet a babakocsis is. Jó? Gyertek ide, gyermekek, gyertek ide! Oda lehet állni azokhoz, akik hitoktatnak titeket. Gyertek, gyere Nórikám, gyeretek, világháború sérül. Konfirmandusok is jöhetnek ki. Így van. Gyertek ide mindenki. Gyertek ide. Gyere, Dia. Ott vannak a konfirmandusok. Most, akik itt maradtok, gyerekek nélkül vagytok, 1 percig bármit csinálhatok. És ti gyermekek pedig, Isten hozott benneteket, ti vagytok a jövő nemzedéke. Ti vagytok azok, akiknek szólt az ige és az ige hirdetés, hogy ti vagytok a föld sólyok és világvilágossága. Ezt a szülők néha nagyon nehezen tudják elképzelni saját gyermekükről. Ez kétségtelen, hogy így van, de higgyétek el, ha Jézus mondja, akkor így van. Tanítsátok meg őket arra, ami a legfontosabb. Jézus Krisztus ismeretére. És így lehet őket elengedni ebbe a durva világba. És ezt az igét hoztam nektek, hogy a bölcsesség kezdete az Úrnak félelme, a Szentnek megismerése ad értelmet. Nagyon sok tudományt véstek a fejetekbe. Nagyon sok minden van, ami foglalkoztat titeket, de ez a legfontosabb, hogy megismerjétek az Istent. Köszönöm szépen. Isten áldjon meg benneteket, kérlek szépen foglaljátok el helyeteket, de László testvértel még maradjunk mellettem egy kicsikét. Ez a testvérünk, aki itt áll most mellettem, mint tudjátok, sok imádság és a férfi körnek a nagyon sok szeretete, és az egész gyülekezetnek, de különösen is az ő családjának a szeretetével volt kísérve, és pontosan azokat a dolgokat élte át, amit neki át kellett élnie.
De ez a drága testvérünk elvégezte a teológiát. Másoddiplomás. Ez tényleg így van? 2 diplomát van? Nem több? De van jogosítvány motorra is. És esőben is jó. Igen, na ez így jó. Igen. Tehát itt áll mellette Marton László testvérünk, aki elvégezte a teológiát, és megtörtént a vizsgatanítás. Ez egy guruló tanítványok férfikörű alkalommal történt meg, és természetesen a Gumaxban, ahol gumik voltak, meg felnik mindenhol, és autentikus volt a környezet. Nagyon-nagyon jó alkalom volt, köszönjük szépen az Isten szent lelkének és neked is. És a vizsga Isten tisztelete pedig 2 héttel ezelőtt történt meg, és most már püspök úrral arról beszélgetünk, hogy mikor lesz az ő felszentelése, más néven ordinációja. Itt teljesen spontán, kedves Laci. Nem akarsz erről bármit is mondani? A szószéken azért egy kicsit bőbeszédőbb ez a gyermek. És akkor hadd kérdezzem így, hogy vajon mi fog történni szeptember 13-án? Ha Isten is úgy akarja, akkor az ordináció lesz, de erről majd még pontosítunk. Így van, erről még meg pontosítunk. Isten elhozott téged idáig, az utolsó nyarad van. Szevasz! Felszentelt lelkészség! Kedves testvérek, most pedig az imádságok következnek, amivel lezárjuk az Isten tiszteletünket. Kérem szépen azokat, akik vállalták ezt a szolgálatot, hogy jöjjenek ide mellé. Laura, Ágika, Zita, Zsuzsi, Rachel és Judit. Imádkozzunk. Drága mennyei Atyám, köszönöm azt, hogy most itt lehetünk egy hosszú tanév után. Köszönöm neked azt, hogy te egész évben magunkat viselted, és jelen voltál velünk a konfikon és az ifiken. Köszönöm neked azt, hogy tanév közben hétről hétre összegyűlhettünk minden pénteken az ifiken, és megpihenhettünk a heti rohanás után, és még jobban megismerhettük a te szeretetedet. Most így a tanítványok Isten tiszteleten kérlek téged arra, hogy légy velünk diákokkal, egyetemistákkal a nyár során, hogy a nyaralások, baráti találkozások, fesztiválok során se felejtsünk el megállni, megpihenni és teret figyelni, hiszen ahogy hallhattuk, a pihenés csak úgy lehet teljes, hogyha veled töltekezünk fel. Kérlek téged így légy velünk, és őrizd meg a gyülekezetünk fiataljait. Drága Úrunk, hálásak vagyunk, hogy az idei évben is megrendezésekkel jöhet a nyári táborunk, ahol közel egy héten keresztül lehetünk együtt a te jelenlétedben. Köszönjük a közösséget, a barátságokat, a mélybeszélgetéseket, amelyeket megélhetünk a nyári tábor alatt. Kérlek át, hogy a táborban töltött idő alatt, hát a Szent Igény vezessen minket és munkát adjunk velünk. Amikor visszatérünk a hétköznapokban, meg tudják mások is ízlelni rajtunk keresztül a te dicsőségedet. Amen. Drága Uram, olyan hálás vagyok a családjainkért. Hálás vagyok minden egyes szülőért, aki nevelő, hordozza és ápolja a gyermekét. Hálás vagyok a gyermekekért. Hálás vagyok azért, hogy adtad őket nekünk. Jaj nekik erőt, kitartást a mindennapokhoz, nagy örömet a nyárhoz. Jaj nekik egészséget. És kérlek Uramat, hogy világíthassunk, hogy sok lehessünk ebben a világban, mi családok, szülők, gyermekek. Te add volna a szent lelkedet ehhez. Ámen. Drága Úr Jézus, én a tanárokért, pedagógusokért
Köszönöm, hogy rájuk bízhatjuk a gyermekeinket. Köszönöm, hogy biztonságban vannak velünk, vigyáznak rájuk. Köszönöm, hogy fejlesztik őket, tudással töltik meg az értelmüket. Kérlek add, hogy a nyár folyamán ki tudják pihenni magukat, feltöltődjenek, adj nekik inspirációkat, amiket a következő tanévben az oktatásban felhasználhatnak. És kérlek, értsd meg a te szereteteddel az ő szívüket, add, hogy a te szereteteddel tudjanak a gyerekek felé fordulni. Ámen. Olvasom a Jelenések könyvből, 21. És az Isten eltöröl minden könyvet, ez az ő személyekről, és a halál nem lesz többé. Sem gyász, sem kiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az első elmúltak. Heavenly Father, thank you that one day there will be no more pain, tears, death, sickness. But in the meantime, we come to you humbly and ask in your mercy, please heal those who are ill, who are experiencing pain and hurt. We pray for those who are facing hard times financially. Please provide for their needs and help us to be ready to share with them what you have given us. We pray for those who are struggling with loneliness, mental health problems, worry, stress. Please, Lord, draw near to them and give them the strength, the reassurance that they need to know that you are with them. We pray too that we as a church family can be used to bless people and meet their needs. Please show us how we can and help us to act. We ask all of this through Jesus Christ our Lord. Amen. Drága mennyei Atyám, köszönjük új szolgálati területünket az idősek otthonában. Hálát adunk azért, hogy gyülekezetünkben sok kiskör, házi csoport működik, és hogy újak is alakulnak. Ezek a körök gyülekezetünk imádságos magjai és tartóoszlopai. Áld meg továbbra is ezeket a csoportokat, hogy együtt tudjanak fejlődni a tanításban, az imádságban, a közösségben és a szolgálatban. Segíts sóvá lenni mások számára. Add, hogy az ige maradjon életünk, gyülekezetünk, szolgálataink középpontjában. Ámen. Drága mennyei édesatyám, áldunk és magasztalunk téged a mi gyülekezetünkért. Áldunk és magasztalunk téged az egyházunkért, hogy az ige hirdetetik benne, és van lehetőség arra, hogy fölemeljük a fejünket, mert Szent Lelked olyan munkát végez, hogy az álmunk alá nyúl és fölemeli a tekintetünket. Te rád, mert minden jó te tőled áll, és minden jó te magad vagy, Urunk. Így kérünk téged, hogy áld meg egyházunkat, áld meg most azt a processzust, ami folyamatban van, hogy püspök választás van az Északi Egyházkerületben. Hogy a te szíved szerint való vezetőnk legyen ebben az egyházkerületben. Könyörögve kérjük, Urunk, add, hogy ez a nyár úgy történhessen meg, hogy növekszünk és gyarapodunk benne, igében, imádságban, a te ismeretedben. Könyörgünk azokért, Urunk, akik nehéz helyzetben vannak, akár egészségi állapotuk, akár anyagi helyzetük mutatja ezt. Add, hogy ebben a segítségben, amire nekik szükségük van, mi is megtaláljuk a magunk szolgálati területét, hiszen egymásra hívtál bennünket. Azt mondtad, hogy úgy szeressük egymást, ahogyan te is szeretsz bennünket. Add, hogy ez valódi felismerés lehessen, és legyen, ahogyan az is a mi gyülekezetünkben. Így kérünk, drága Úr, hallgass meg minket. És különösképpen is a kis Bellácskáért imádkozom, 3,5 éves gyermekért, akinek csontrákot diagnosztizáltak. És az édesanyja az 5. testvért hordja a szíve alatt. Hihetetlen terhek ezek ezen a családon. Uram, de ők maguk mondják, hogy gyülekezetek, ismerősök, szeretteik imádkoznak értük, és hordozzák őket imádságban, és ez erőt ad nekik.
Nem tudják, hogy hogyan, de nem borulnak ki az este jövetelével. Urunk, Te vagy a mi erőforrásunk, Te vagy a mi világosságunk, Te vagy minden nekünk, ami jó. Így adj nekik is gyógyulást, hiszen Te az élet Ura vagy. Hát mi másért fordulhatnánk hozzá, hogy adj életet. Tarts meg bennünket ebben. Így fohászkodom most hozzá, aki mindeneknek az Ura vagy. Könyörögve kérünk, hallgass meg a imádságunkat az Úr Jézus Krisztus nevében, hogy így tanított minket imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben, szenteltessék meg, jöjjön el az országnak, legyen meg akaratunk, mint a mennyben, mint a földön is. Mindenek a kérjénket, add meg nékünk ma, és bocsáss meg bűneinket, éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és az dicsőség mindörökké. Ámen.
Hatalmas vagy, erős Isten, szent és dicső, senki más nincsen, feltámadtál, és te győztél, a halálon, uralmat vettél. Kedves testvérek, két dolog van még hátra a mai Isten tiszteletünkön. Az egyik egy meglepetés, a másik pedig az áldás, amit felállva vegyünk most magunkhoz. Isten áldását. Istennek népe, az Úr áldjon meg téged és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő orcáját rajtad, és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő orcáját te feléd, és adjon te néked békességet. Amen. Kedves testvérek, foglaljatok el helyeteket, és egy nagyon-nagyon vad gondolat jutott az eszembe, ugyanabban az időben, amikor kigondoltam azt, hogy mi lenne, ha itt a Bitben lenne az Isten tiszteletünk. Ez pedig abból indult ki, hogy van egy ilyen zenekarunk, amelyet úgy hívnak, hogy Studium Dixieland Band. Jóskában alakult, ha jól tudom, ugye? József Attila gimnáziumban, és aztán egyszer csak arra gondoltam, hogy én ebből 3 embert nagyon-nagyon jól ismerek, az országos felügyelőről, Fröle Gergely,
És a másik kettő, akit ismerek, pedig a gyülekezetünk tagja, konkrétan egészen pontosan, Rókusfalvi Pál, és a nászom, Győri János. És innentől pedig szeretném átadni nektek a szót, Pali, neked, hogy mutasd be a zenekart, és ők is olyan énekeket hoztak ide nekünk, ami reménység szerint megmozgott bennünket egy kicsikét, és Isten dicsőítik, és akkor utána közvetlenül majd egyszer csak elmondhatjuk majd az asztali áldást is. Köszönjük szépen, Géza! Sok jó hír hangzott ma el. Még én is. A legelső jó hír, hogy 10 percnél többet nem leszünk így. Kérdés, hogy aki 1982 után született, tegye fel a kezét a kérdemért. Jó magasra, látom, hogy ez bejött a Gézának is, hogy dolgoztatja a zsűri. Na, ti vagytok azok, akik nem voltatok még közöttünk, amikor megszületett 43 évvel ezelőtt ez a zenekar. Ami egyébként nagyon sok felállásban szerepel, de így még soha nem beszél az elektromosokról. Tehát ez is javarészt egyébként a kelemföldi evangélikus gyülekezet tagjaiból, a két győri testvér, Gergő meg én, de hát a Zsuzsi, aki akkor Jóskás volt, és a többiek ugyanúgy gimnáziumi zenekar volt, többségében mi a Gergővel konkrétan valamikor azonban a világban konfirmáltunk. Hát előtte az még életben volt. 48 évvel ezelőtt mondja Gergő, idős. Szóval ilyen számok vannak a mi fejünkben, és ezért arra gondolt a Géza, és ez a februárban most lesz a rendben, gyakorlatilag 2 infarktust hoztam ki lábon ez alatt a 3 hónap alatt, amióta kitalálta, hogy elnézést csak amióta kitalálta ezt a Géza, hogy akkor játszunk egyet, az nekünk az is stresszes volt az elmúlt időszakban, de hát láss csodát, megpróbálunk akkor 3 számmal jelentkezni. Nem hangzott el a Martó Lacival a legfontosabb információ, vagy Laci? Mert nem van a Martó Laci, igen. Ugye? Ne titkoljuk el, hogy úttörős, lőzáros, mondja a János, hogy ez van nálad csodát, vagy valamilyen hangszkál. Nem. Játszani fogunk, azt kérje a Gergő. Úgyhogy fölúszólakodást kívánunk, és majd lesz itt, nem tudom.
Most fogjuk a segítségeteket kérni. Nem véletlenül jött a kórus is, de vetíteni fogunk, kézhatni fogunk, már vetítünk is. Úgy tudtok és kérjük, hogy csatlakozzatok is majd a következő pár percben, mind a két dalhoz.
hír a magyar családoknak, hogy lezártuk a tanévet, úgy néz ki, megúsztuk, és örülünk minden diák nevében is, hogy ez így volt. Brőle Gergely, aki zongorázott, egy nagy tapsot érdemel. Nagyban Kisi, aki a vezető, természetesen Csellósunk volt mindig, talán a Bakúra, Hajas Laci, aki a dobokmúgyat játszott. Simon Zoltán, aki a klarinét fújja. A trombitát pedig Kőri János és Kőri János. Én ott is elválom, és tényleg őrülünk, mert őrülünk, és megint csak a kórusra viszont magunkat meg a jelenlévő gyülekezetre. Ha megtalálja a zenekar az egyet, majd ti is, akkor kezdjünk egy jó énekkel, jó? Nem számoltam, hogy megtalálja. Nagyon érdekes, köszönjük.